No, a következő előadó az Farkas Zsuzsanna lesz, aki erről az időszakról fog majd beszélni, amit most a Fali bevezetett, hogy följöttek 69-ben az Infelorba, ami aztán átkeresztelődött Számkinak, és aztán valamikor tovább léptek együttesen az SKI-ba, és hát mindezekről az időszakokról fog Zsuzsa beszélni, és aki ennyit lehet tudni, és mivel ő nem vetít, tehát addig is nézzük. Ha már kivetítettétek ezt a leírást, azért megjegyzem, hogy az Edit évekig agitált engem, hogy adjam le az önéletrajzomat, de hát én nem tudtam, hogy ide mi passzolna. De mikor azt mondta, hogy akkor majd ő megírja az önéletrajzom, akkor úgy gondoltam, hát kénytelen vagyok én saját magam megírni. Hát most, ahogy a Bálint mondta, hogy én az infelloros korszakról próbálok beszélni, de itt van egy hézag, mert én Editet 74-ben ismertem meg, akkor a Nimigüszinek volt egy szeminárium a NIM-nek az üdülőjébe, és ott egy hétig az Edittel egy szobába laktam, és így akkor volt alkalmunk nem csak szakmai dolgokról, hanem mindenféle másról is beszélgetni. Akkor én egyáltalán nem gondoltam, hogy ez az egy hét teljesen befolyásolja a későbbi szakmai pályafutásomat, de hát aztán így történt, és én Editről, mint szakmai anyukámról szeretnék megemlékezni, bár nem, mintha olyan sokkal idősebb lett volna, mint én, de előttem járt sokkal szakmailag. És ez a kerektói szeminárium adta az alapját, hogy én munkát kaptam az Infelorba. Egész Edittől függetlenül jutottam el az Infelorba úgy, hogy én akkor éppen inkább valami mással akartam foglalkozni, mint informatikával, hanem kerámiával, és elmentünk a Bedő Árpival beszélni, de ott találkoztam az Edittel, és itt egy lépés volt innen, hogy az Edit oda hívott, és akkor 74 őszétől az Infelornak a programozási rendszerek főosztályán, amit a Miklós vezetett, ott voltam az Editnek az osztályán, ahol ott voltak a Dömölki Andrea, a Szalós János, Bánkfalvi Jutka, és a szomszédos részlegeknél, meg sok más későbbi kollega és barát, ezt lehet mondani. Én a PRF-en kezdtem egyáltalán a programozási munkát, az körülbelül pedig már 74 volt, a programfejlesztési technológia olyan nagyon sokban nem különbözött attól, mint amit a Pali említett, a lyukkártyákról, meg hogy leadtuk, azzal a különbséggel, hogy nem kellett leutazni Dunaui városba, de egyébként ez volt a munka, és a programozás mellett itt ismerkedtem kerültem kapcsolatba, és folytam bele a munkájába a struktúrált absztrakt modelleknek, amit SAM-nak rövidítettek. Bálint azt mondta, hogy ne beszéljek őról a sokat, mert most az Editről van szó, minden esetre a SAM-nak a Bálint volt az elindítója, de azt lehet mondani, hogy Edit volt a témavezető, és ott ebbe a SAM-ba a Björner-féle Vienna Definition Method alapján kialakított módszert alkalmaztuk a program vagy szoftver objektumok formális absztrakt leírására.
hát most széjjel nézek itt, hogy a Kozma Laci, Langer Tamás, más, nem tudom, többen dolgoztunk itt együtt Edittel, és később egyébként már a Prolog világban ennek a Samnak részben a folytatása volt az LDM fejlesztésünk, ami már logikai alapon céloztam meg ezt, majdnem ugyanazt a célt. Szép világ volt a Virányos úton, bár barakok voltak, de nagyon örömteli, jó kollegiális élet volt. Innen aztán bekerültünk már a Számkiba, a Csalogány utcai szép épületbe. Itt a SAM munka folyt tovább, és ami még érdekes volt, hogy utána mi elkezdtük részben ebből kiindulva a programozás elméleti szemináriumokat, részben belső, részben az Edit osztálya, részben más számkis dolgozók, meg külső emberek is. Itt egyrészt a Manna-féle programozás elméleti könyvet dolgoztuk föl, és annak volt a folyománya, hogy a műszaki könyvkiadó megbízott bennünket, hogy fordítsuk le ezt a könyvet magyarra, amit aztán úgy az Edit szervezésébe néhányan meg is tettünk. Akkor itt megpróbálok átugrani ezt-azt. És minden esetre azt szeretném én így az Editnél hangsúlyozni, hogy ő nem csak szakmai vezető volt, hanem mondjuk most azt mondanám, hogy kiváló coach, aki nagyon foglalkozott az embereivel, hogy haladjanak előre, iratkozzanak be tanfolyamra, tehát ezeket nagyon a szívén viselte. És 77-ig tartott ez a mondjuk vidám, infeloros, számkis időszak. Akkor lett az a nagyobb váltás, hogy a Bálint átment az SKI-ba, ahol az SKI-nak a főigazgatója kialakította, létrehozta az elméleti laboratóriumot, amit az intézetnek, az SKI-nak a kutatásfejlesztési részlegének szánt. Ide részben az SKI más részlegeiből, mint ahogy például a Garami Péter jött át, és részben pedig máshonnan, különböző helyekről a Bálint összegyűjtötte az embereket. Itt formálisan nem volt az Editnek olyan szerepe, de tartalmilag igen, hogy itt a sok helyről összegerebjézett tagoknak az előélete, meg az SKI teljesen más munkakultúrája nem volt egyszerű ezeket összehangolni, és itt az Editnek ebbe komoly szerepe volt. Itt az SKI-ba az első időszakban olyan munkát folytattunk, olyan előkészítő munkát mondhatni, ami arra szolgált, hogy kialakíthassuk, vagy a vezetés kialakíthassa, hogy milyen szakmai területeken akarunk dolgozni. Ehhez zajlottak mindenféle előkészületek, szakirodalmazás, munkaanyagok készítése, és az Editnek itt, vagy az Edit ekkor indította egy úgynevezett intézeti iskolát, ami elég hosszan zajlott, és ez ilyen programozás elmélet különböző területeiről tartottunk, vagy előadásokat, vagy tartottak
meghívott előadók. És aztán itt a sok lehetséges terület közül kialakultak az SZKI-nak a fő területei, amit most én így gondolok, hogy ezek voltak ugye a rekognita, a kvaligráf, adafejlesztés és a prolog. Hát minket a prolog érintett, erről majd a Péter mondja el, hogy az Edit és a prolog, hogy érintkezett. És így végül még azt szeretném úgy megemlíteni, hogy amit már az előttem ti is mondtátok, hogy az Edit ennek a zongora játékát egyrészt rendszeresen hallgattuk a különböző elvonulásokon, és amit még inkább fontosnak tartok mondani, hogy az Edit ugye minden komolysága mellett is kapható volt a vidámságokra, vidám dolgokra. Itt zajlott egyszer már SZKI-s korunkban a Donáti utcai asszonykórus föllépése, ami ugye a Donáti utcában volt az SZKI, és öt asszony, öt munkatárs egy héten keresztül titokba gyakorolt, hogy fölléphessen a végén, de az a titok csak a süketek számára lehetett titok, mert az ének és kacarászás hallatszott, úgyhogy az utolsó este úgy léptünk föl Kilián Imre kollégánk bevezetőjével, hogy ház körbe van véve, ellenállás céltalan, de egy feltétel van, hogy meg kell hallgatni a mi énekünket. Hát én most ezzel erre a vidám dologra való emlékezéssel szeretném az Editre való megemlékezést befejezni.